Hello? Hello. Te vagy a vevő? Nem, ő a főnök. Én Walter vagyok. Én meg az Imi. Hoztunk valamit. Helyes, cseréljünk. Ez nem lesz olyan egyszerű. Ebben mi olyan bonyolult? Nem bonyolult, de nem is olyan egyszerű, mint amikor utoljára beszéltünk No, adjátok szépen ide Nem hallottad, kis csávó, változott a szitu. Nem kapsz tőlünk semmit. Úgyhogy hívd fel a főnöködet, és mondd meg neki, hogy az üzlettársai akarnak vele beszélni. Az üzlettársai? Gyerekek. Ez is biztos, hogy nem fog menni. Nem vagyunk egy csúcscsoportba. Nem vagyunk egy csúcscsoportba. Tudtam, hogy erről van szó. Ti lenéztek minket. Nézzétek meg. Tudták, hogy legalább 3-an leszünk. Erre itt hagynak egy embert. Egyet. Hogy ez ma szépen elintéz minket. Erről van szó. Szívemből beszélsz. Te egyedül vagy, mi meg 5-en, kisköcsög. No, tedd el azt a fegyvert. Hova bújtál, te rohadék? Gyere elő ide szépen! Adj egy tárat! Nem tudok, egy van, de az is beszorult. Ne bénázzatok, már itt döglünk meg mindannyian.